Sziasztok! Tábori vagyok. Rakunk fel Huawei P8-ra egy üvegfóliát. Meglátjuk, hogy sikerül. Nézelődtem YouTube-on, nem nagyon találtam ott se, igazából, hogy magyar kommentel, vagy magyarul felrakva már videót. Huawei P8 Lite-ra, amúgy igen, csak hát ilyen 8 meg 10 részekből mutogatta a kisgyerek, hogy kell, de sokat nem derül ki. Mindegy, van egy ilyen egyszerű kis üvegfólia, ilyen narancssárgában, ezt lehet olcsón kapni igazából, lehet másból is. Huawei P8 Lite-ra igazából csak ezt találtam 8 üzletből, tehát vicc volt. Itt vannak ilyen törlők, most éppen nedves, van egy nedves meg egy száraz, most a nedvessel próbálom megcsinálni, utána a szárazzal, szóval ne törjük róla a koszt, vagy a port igazából. Nem karcol. Nézzük meg a szárazat is, bontsuk ki. Igen, és legelőször ugye azt mondták, és azt hallottam, hogy az iPhone-ra van üvegfólia, de jó neki. Hát nem csak rá van, hanem az összes telefonra most már nagy részt annak, úgyhogy lehet rakosgatni fel őket, megvédi a telefonodat, a képernyődet, nem kerül 50 000 forintba a képernyőt például, hanem mondjuk megvesz egy üvegfóliát, az 2000 forint, de egyszer valamit rácsapsz, vagy mit leesik a kezedből, akkor megreped, és nem a képernyőt reped meg, hanem az üvegfólia. Ez nagyon jó dolog, úgyhogy gratulálok. Még megtudjuk a szárazzal, igazából szerintem nagyon nincs rajta semmi olyan vész dolog. Két port, ha látunk porszámát, akkor azt letöröljük még. Még egyszer az nedvessel is kicsit. Hoppá. Hát reméljük, hogy azért megvédi a készülékeket. Azért nem rossz kis készülék. Ez a Huawei P8, nekem megvan már egy fél éve. Csak jót tudok róla mondani. Semmi bajom nincsen vele. Kibaszott jó telefon. Úgyhogy ez is kicsit sok porossal valahol még egy picit van rajta. Na és akkor itt van a kis üvegfóliánk. Lássuk. Itt is van a picike. Ez a megfázás így tényleg jó. Látok még benne egy-két ilyen. Most inkább letörlöm, mint utána. Nem baj. Jó. Na lássuk. Így. Megpróbáljuk ráhelyezni valahogy pontosan. És ez szépen így magától rácuppatja magát, kinyomja magába a levegőt, ha nem teljesen, akkor segítünk neki, de megy nagyon szépen, gyönyörűen ki, szép kis effektussal, hát elfogadható, tehát nem vész, hogy ráraktam, az képes mocsom először, tök jó. Egy-két ilyen szosz van rajta, reméljük, hogy fölül, nem pedig belülről vannak rajta. Honnan jöttek, nem tudom most. És készen is van. Tehát ennyiből tartott, igazából nem nagy dolog megcsinálni, mert próbáljátok ki. Aztán ja, használjátok egészségre mindent. Na, puszi, ciao.